tovább is megmondom, aki nem lesz más, mint Horgos Ferenc. Őt azért kértem fel, mert nekem mániám, én ezt tudom, rá ti is tudjátok, a természetvédelem, a környezetvédelem, jó utat kívánok. És ő az, aki számomra hitelesen tudja tolmácsolni, de ráadásul egy turista is megcsinálták, mert a Kék Hullák járban, Kiharban van saját, majdnem azt mondom, hogy turistaváros, és a kutatóház, a környezetvédelmi központú Bugacon Körpöcön, és most köszönjük, hogy harmadik is. Úgyhogy Ferenc számomra az a hitelesen, aki a ciglészféle felől jön, környezetvédelmi, és mégis olyan turista, aki számunkra követendő kérdés lehet akár több zöldséget, a zöldülést a figyelmezzel. Ferenc megkérem. Köszönöm szépen. Most a Cselek Egyesület irodavezetőjéről van szó. Nálam ez a titkát jelenteni. De majd úgyis önmagamért beszélek ezt a én is akkor szeretettel köszöntök minden kedves megjelentet. Ugye ugyanazt a témát hoztuk, mint Attila, a környezeti nevelés, csak ő a pedagógiai szakmailag megalapozott és intézményi vonalon, én pedig ugye a zöld mozgalmával van, amely picikét többet, picikét kevesen. És tekintettel arra, hogy ebéd után vagyunk, és mindenkinek a vércukor szintje magasabban van, a védő viszont a gyomra környékén dolgozik és nem a fejében, ezért én ilyen tőmondatokat hoztam most magammal. Tehát utólag is elnézést kérek, hogy valaki túl egyszerűen találja magairól. Én abban bízom, hogy azért ami elhangzik, az egy kicsit továbbadásra is érdemes. Ha majd egyszerre indulunk a rendszerrel. Dióhéjban magunkról annyit, hogy a Csemete Természet és Környezetvédelmi Egyesület 87 óta működik, és 4 fő tevékenység irányt szoktunk magunkra húzni. Az egyik a különböző aktív természetvédelmi munkáknak a sora, a másik a környezetvédelmi akcióprogramok, a harmadik a civil érdekképviselet, ami egy kis ilyen monitoring tevékenységgel, meg területfejlesztési programok véleményezésével egészül ki, és a negyedik a környezetre nevelés nagyobb, mint a másik 3 együttvéve. Minden is említette, hogy vannak telepi bázishelyeink, van egy oktatóközpontunk Bugacpusztán, a Kiskunság Park területén, egy Kölköcön, ami meteorológiai mérőállomásként is működik, és a Stépét Búcsos háznak a kialakításán dolgozunk Becefán Szigetvár mellett. Nos, hogy a főmondatokhoz hozzáfogjak, hogy hogy kerül a természetvédelem és a környezeti nevelés egymás mellé. Én azt hiszem, hogy egymásban vannak tulajdonképpen. A környezeti nevelés módszerei között ott köszönhetjük a természetjárást is, hogyha úgy tetszik, illetőleg a természetjárásokra, aki jól csinálja, az már önmagában is nevelő hatású, és hát a környezeti nevelést mostanában inkább fenntartóság nevelésnek kellene neveznünk. Az gyakorlatilag egy csupa olyan céllal és tartalommal töltjük fel, ami teljesen megegyezik a természetjáróknak a kódexével, az irattechnikai szabályaival. Itt ugye az előbb lehetett látni azt a 2 megjelenési formát, ugye az előbb az előző diámot visszaléphetünk egy picit, a sokat emlegetett kütyűs generációnak a kellékei és ugye a természetjáróké. Bár hozzá kell tenni, a természetjárókat is találkoztam már olyan, aki mondjuk így anyagias oldalával fogta meg a dolgot, és a legmodernebb és leglákásabb szokokat használta. Hát ugye mi is elég régóta kezdtük a szakmát, ugye 87-ben alakult az Egyesület, a Kék Hullát az 15 éve indítottuk meg, és minden évben egy szakaszát járjuk végig. Most már abban a szerencsés helyzetben vagyunk mi is, hogy a nagyja neveli az apját, tehát mi mások is szórakozni járunk kísérőként, meg távolvezetőként, mert akik annak idején 5.-6. osztályos fiatalokként kezdték, most már diplomás végzett emberek, akik átvették tőlünk a stafétabotot. Egy csomó mindenre ad alkalmat a környezeti nevelésben a természetjárás. Az egyik dolog ugye az, hogy a környezetvédelmet néha nagyon egyszerű dolgokkal szokták azonosítani, ne dobáljuk el a szemeket az erdőbe. Ez nyilván egy alapvető dolog, de a környezettudatos életmódon nevelés és a környezeti szempontú szemletformálás az nem merült el, ennél sokkal messzebb kell, hogy menjünk. Ugyanakkor mi is természetesen észreveszünk ezeket a dolgokat a szabad természetben, illetve a felszámolásokra törekszünk is, több olyan ideális alapú felszámoló programunk volt, amely ezt a témát érintette. Említettem ugye azt, hogy most már inkább a fenntarthatóságra nevelést használjuk, és ebből is ugye a környezeti szempontú fenntarthatóságra nevelés, hiszen fenntarthatóság van gazdasági szempontból is és társadalmi szempontból is. Mi a környezetet próbálunk meg fókuszálni, és gyakorlatilag összefoglalható az egésznek a lényeg abban, hogy a fenntarthatóságra nevelés, csak úgy, mint a környezeti nevelés, egy csomó választásra tanítja a diákokat és a felnőtteket is tegyen hozzá. Választásra a jó döntés és a rossz döntés, az azonnali kényelmes megoldás, vagy az átgondoltabb, esetleg bonyolultabb megoldás felé, de olykor ugye az egyszerű dolog. A jobb például ugye a
motorizált közlekedés helyett a gyalogos vagy kerékpáros elváltoztatás. Természetjárás válasz a virtuális valóságra. Emlegettük ugye a kütyüket, viszont teljesen más az, hogyha a gyerek valamit két kézzel foghat meg, a saját szemével láthat és bele is ülhet akár, hogyha valami olyasmivel találkozunk a természetben, illetve más az, hogyha ugye virtuálisan kígyózik valaki, és más, hogyha a kezébe foghatja azt a nyomorú kígyót, és megfogdoshatja, megtapinthatja, megharaphatja magát vele. Én általában is híve vagyok a szenzuális nevelésre, tehát az összes érzékszervét használva a gyerek a természetben találkozó mindennel, amivel lehet, később minden tapasztalat hasznos lesz, a jó is és a rossz is. Válasz az értékek válságára. Az elnök úr említette az előadásában, hogy politikamentes, de nem értékmentes természetjárás. Gyakorlatilag a környezeti nevelés is ugye egy csomó értéket kíván felvonultatni, amik mentén próbáljuk a fiatal generációkat a szemléletét kialakítani és változtatni egy picit az uralkodó irányzatot, ami ellen például valljuk meg őszintén, hogy a pénz és az anyagi javak kultúrája. Ugye a fogyasztói társadalom ezt hozta meg számunkra, hogy a komplett kis világunkat ez az, ami leginkább meghatározza a gazdasági szempontok meg az anyagiak. Na most ezzel nyilván egy csomó mindent fel lehet azért sorakoztatni, és ez sokkal könnyebb a szabad természetben megtenni gyakorlati példákkal, mint elméletben. Legyen szó akár esztétikára, emberi értékekre, és sok hosszan sorolhatnám, hogy ilyen a pénznél sokkal hasznosabb értékrendszerre való nevelés. Válasz a természetjárás az információ özönnel szembeni védekezésre is. Ugye jártunkban, kertünkben számlatlanul özönlik a nyakunkban mindenféle információ, kérett és általában inkább kéretlen, ha valaki veszi a fáradtságot és leül egy tévécsatorna elé, és elkezdi mérni az időt, hogy mennyi reklámot nézett meg és mennyi hasznos információplatformon megtöltött külsődőt láthatók a szolgáltatónak a hát nem is tudom, hogy milyen szempontok szerint összeállított programjában, akkor azt tapasztalhatja, hogy egy csomó fölösleges dologgal találkozunk. A gyerekek ennek fokozottan ki vannak téve, hiszen a szelektálásra még nem annyira képesek, mint mi. Ha megnézzük a gyerekeket, akkor azt látjuk, hogy az összes reklámszövegét kívülről fújják, adott esetben lehet, hogy hamarabb, mint mondjuk a himnuszt vagy a szózatot. Természetjárás ehhez szorosan kapcsolódóan megkönnyít minket érdezni egy kicsit a csendet is. Na nyilván nem mindig, hiszen amikor 60 gyerekkel csináljuk a kéktúrát, akkor nem a csendben jellemző hang a dologban, sőt még a fő sátortárban sem a csendben jellemző. Viszont azért az elmélyülésre egy kicsit az önmagunkba szállás azért alkalmazott, ahol az ember már eléggé ki van fudott egy hegyoldalon, akkor hajlamosan meghallani saját zihálását, mint mondjuk egy vadosnak vagy termódosnak a hangját. Ez jobban is szokták kedvelni. Alkalmazod a természetjárás egy csomó olyan ismeretszerzésre, ami a környezetnevelés szempontjából is sokkal fontos dolog, hogy önállóan történjen meg. Nagyon jó felszerelt tanúsvények állnak már rendelkezésre, oktatási segédanyagok, adott esetben ugye azok az applikációk, amiket már az okostelefonban tudnak használni, azok, akik ezt tudják használni, én például egyelőre még nem, és az önálló ismeretszerzést innen is el lehet indítani. Viszont ennél talán még egy fokkal fontosabb az, hogy azt a típusú tapasztalást, amit már itt elkezdtem felvezetni a szenzuális, az érzékek útjában való tanulás kapcsán, azt így tovább lehet egy kicsit gördíteni, hiszen az ismereteket nem csak a táblákról és a kiadványokból, meg az elektronikus rendszerekből, hanem egymástól is szerzik, illetve akkor, aki esetleg szakavatok módon értetetlen. A természetjárás az élet szeretetére is tanít. És itt egyre általánosabb gondolatok jönnek elő. Nyilván nem mindegy, hogy viszonyulunk az élő rendszerekhez, és ha az előbb a választásokat emlegettem, akkor az egyik motivációs tényező, hogy mindig az a tisztelet, ami embertársaink és az összes többi élőlény iránt is megnyilvánul, legvégén az teljesen világi vagy akár eszkatológiai formátumban, tehát akár a vallás oldaláról, vagy ítélet oldaláról megközelítve, az élet szeretetét azt pedig lehet tanítani is, illetve jó példával, példamutatásra járva átadni a következő generációknak. Hát ezt talán nem kommentálnám. Nyilván mindenki, aki már túrázott, tudja, hogy ez mit jelent a gyakorlatban. Ugyanakkor a rendszeresség, például egy többnapos program során, az beleillódik azért a résztvevőkbe, ha csak a reggeli az vacsora időpontját tekintjük, ami meglehetősen kaotikus akkor, amikor a gyerekek otthon erek 30 anyjára vagy reggeliznek, vagy nem, vagy azt teszik az iskola utáni időben, amit szeretne a szülő, hogy tegyenek, vagy más. Minden esetre az ilyen típusú programok egy kicsit ezen is tudnak alakítani. Hát ugye evidens dolog, a
természetjárás tájékozódni tanít, és megint csak visszautalnék arra, hogy tájékozódni és nem csak a térképen, tájékozódni az életben is, hiszen ha kiviszik a gyerekeket a természetbe, egy csomó olyan dolgokkal találkoznak, amivel a négy fal között, illetve az iskola keretei között egyáltalán nincs lehetőségük, hogy hogyan működik az élet. És nem csak a természetre vonatkozik ez, hanem az emberi környezetre és az emberi tevékenységekre, meg mechanizmusokra. Én nagyon szomorúnak tartom az előbb hallott adatot, ugye a 8-osokra vonatkozóan, hogy a Fedik egyáltalán nem járt még ilyen jellegű programokon, hiszen azok a gyakorlati tapasztalatok, amik ekkori voltak bele legmélyebben az emberbe, ezek hiányozni fognak nekik még hozzá magam. Probléma megoldásra is tanít minket a természetjárás nyilván az élet minden területén, olyan gyakorlati feladatokat kell ellátniuk, amelyet egyébként nem. És hogyha a környezeti nevelésre vonatkoztatjuk a dolgot, akkor olyan technikákat, metódusokat, anyaghasználatot és egyebet tudunk nekik átadni a természetjárás ügyén, amit egyébként a mindennapi életben nem, hiszen nem találkozunk velük az ébredéstől a lefekvésig, csak akkor, amikor esetleg ilyen jellegű külső programokon vesznek részt. Hát ugye túlélésre is tanít, ezt többféleképpen megközelíthetjük nyilván. Erdőmező ajándékai, tudjuk, hogy a zöld moszat ehető, de nem finom, képen is lehet látni. Illetőleg egy csomó olyan ismeret, ami adott esetben a technikai civilizációtól egy teljesen távol eső dolog, tűzgyújtástól kezdve a tűz megfékezésén át mindenféle praktikákig. Így van, egészségnevelő hatású is, nem csak abban az értelemben, hogy edzették tesz, hanem különböző egészségügyi problémákkal lehet találkozni, amit mondjuk egy kis púder meg tud oldani, különböző testájakon, és olyan gyakorlati ismeretekkel tudjuk őket így felvértezni, amit mondjuk az egészségnevelés, mint tantárgya, hogy nem is tudom, hogy milyen módon van ez beleszűrve most éppen a menetekbe, nem biztos, hogy felkészíti őket. A különböző civilizációs általmaknak az egyik rendkívül veszélyes formája az idegenedés, főleg ugye a városi embernek sajátja az, hogy a társadalmon belül is képes magányosnak lenni, és sok ezer ember között is képes egyedül lenni és egyedül élni, és egyedül intézni a dolgait, amivel szemben ugye egy természetjáró túra során a közösségi lét az hát egy feloldó hatású, és megkerülhetetlen az, hogy vagy néhány óra, vagy néhány napon belül az összes résztvevő valamilyen szinten azért a közösségnek tud integrálódni. Szép érzékre nevel. Az értékeket hoztam ugye az elején, és itt nem csak arra kell gondolnunk, hogy a szépre való törekvés, azt mondjuk a saját környezetünk kialakításában játszik szerepet, de úgy egy kicsit mondjuk az ízlés és hasonló dolgoknak is a dolgai előkerülnek. Ugye a természet az, amit mi legalábbis, akik itt ülünk ebben a teremben, szinte biztos, hogy etalonnak tekintünk ebből a szempontból. Más embereknek esetleg más lelkivilággal lehet, hogy más tetszik és más kellemes. Hát ez ad alkalmat arra, amikor különböző településeken végighallgatva ezt-azt lát az ember, akkor megpróbálnak formálni a résztvevő diákoknak kezükben is a lelkivilágát. Önállósága is erről egy fontos probléma, a Mama Hotelnek nevezték el nyugaton a 33 évesen Krisztusi korban még mindig a nyuganyakán élősködő fiatalabb generációk, akik még a gyerekszobában élik a felnőtt életüket. És hát azok, akik viszont egy kicsit kiszabadulnak ebből a gyerekszobából és eljönnek velünk erre a programokra, már sokkal kisebbkorban hajlamosak arra, hogy önállóan intézik életünknek a dolgait. Nyilván hazaszeretetre és nevelésnek ugye a Lehetek Magyarország tantárgynak az egyik fő vezérfonala a dolog. Ezt is lehet szépen csinálni és súlyán, és mint ahogy minden másra az életben. Itt nyilván a fáradések címeri, de ez nem a legszebbik formája ennek a megnyilvánulásra. De talán egy nagyon viszik, hogyha hazaszeretetet itt is csöpögtetjük az új generációknak, akkor egy visszatartunk a lombodi kényszermunkától. Kitartásra is nevel, és itt ugye főleg a lelki épülést szeretnénk kiemelni, hiszen a természetjárás, akárcsak egy csomó más olyan tevékenység, amit egyébként a környezetnevelésben is szoktunk használni, mint módszereket, valahol elkezdődik, valahol vége van, és a kettő közt hosszas szenvedés árán szerezzük meg azt az érdemet, hogy a végén elégedetten hátradőlhetünk. Sajnos a fiatal generációban ez már nagyon nincs benne, hiszen ők azonnal akarnak mindent, és most is a legnagyobb mértékben, és nem ismerik azt az utat, ami igazán értékessé tehetné számukra a különböző elért eredményeket. Hát itt a képek magukért beszélnek. Van néhány olyan nehézség nyilván a természetjárásban át kell hidalni, ugye az erdőben nem mindenük van a
teljes kellékkel, amivel egy fürdőszobában is találkozhatunk, de egyrészt az ezekkel való megbírkozással is szeretni a fiatalokat, másrészt azzal is, hogy igazából ez tökéletesen elegendő az ember túlélése technikával, tehát nem biztos, hogy a hipercikkekkel korrekcióra kell ahhoz, hogy valaki így most legyen. Nyilván toleranciára is nevel, ami egy fontos dolog az elfogadás és a békés egymás mellett élés jegyében. Egy-egy ilyen túrán nagyon sokféle ember kerül össze, nagyon sokféle világképpel, illetőleg nagyon sokféle korosztályból is. És a tolerancia egy olyan dolog, amit nyilván megint csak tanulnunk kell ahhoz, hogy igazából élni tudjunk vele. Szociálisan érzékenyé tesz, hát gondolod is, mint egy Bereng községnek az egyik épülete látható. Nagyon sok olyan területen megyünk keresztül, ahol azért a mélységeit is látják az emberi létnek, és nem csak a legcsodálatosabb építményeit. Illetőleg azt lehet látni a képet, hogy a fiatalok átvették a lányokon a hátizsákot is egy kicsit viszik, tehát a szociális érzékenységnek az árválasztás formájában való megnyilvánulásával is lehet találkozni. Ugye a stressz, mint civilizációs ártalom, aminek a feloldásában sokat segít a természetjárás, ezt is valamennyien tapasztalhattuk már életünkben. És egyéb civilizációs betegségek, mint amilyen az elhízás, a különböző addikciós problémák, tehát ilyen kényszerfogyasztások és függőségek feloldásában is szerepet játszhat. Nehéz úgy egyet mászni, hogy valaki dohányos tüdővel próbálja minden 10 méteren eltöltetni magát. Illetőleg hát egymással is jó példát vehetnek, mert ha vannak felfedezünk bérnek és keskenyebbek, akkor az időpéldául mindenre érdemesen indulni. Erősségteszés, mint mondottam, hogy nem csak testi értelemben, hanem lelki értelemben is, tehát a kitartás az egyik, hogy a természetjárás végtelen demokratikus dolog meglátásom szerint. Ha esik az eső, mindenki ázik, ha süt a nap, akkor mindenki leéz, vagy mindenki leveszi a fölsőt, mindegy. Ha eszünk, akkor mindenki eszik, és ugyanazt teszi ráadásul, tehát ez egy teljesen demokratikus dolog. Illetve hát az, hogy a természetjárás bizonyos szempontból szerintem a jövővel tett hit, ami pedig egy olyan patetikus és közhelyes megállapítás, hogy ezt már nem tudom fokozni, úgyhogy átadom vissza a szót a következőre. Köszönöm szépen!